elektromos áram termelésére alkalmas napelemrendszert szereltek a Gyergyószárhegyi Kályoni János Gyermekotthon épületére. A fejlesztés a magyarországi Tiszta Energia Kft. Sepsiszentgyörgyi leányvállalatának, a Clean Energies és a Gyergyó-Csomafalvi Green Soul System közös adományának eredménye. A felszerelt rendszernek köszönhetően az otthon által használt energia költsége a felére csökkenhet. Már a reggeli órákban dolgoztak a két napelemrendszer szerelő cég munkatársai a helyszínen, a Szent Ferenc Alapítvány által működtetett Gyergyószárhegyi Kályoni János Gyermekotthon udvarán. A konyhának és az ebédlőnek helyszínt biztosító épületrész tetejére került a szerkezet. A több millió forintos fejlesztés egy szerencsés véletlennek köszönhetően került Gyergyószárhegyre. 2016-ban egy kolléganőnk a Szent Ferenc Alapítvány honlapját böngészve vette észre, hogy nem csak magánszemélyek, hanem kollektívák is támogathatják az otthon lakóit, és Livi ezt a hírt megosztotta velünk, és úgy döntöttünk többen, hogy a fizetésünkből egy kisebb összeget felajánlunk arra, hogy a kis pártfogoltunkat Annát támogassuk. Aztán jött 2022, amikor a Tiszta Energia Kft. A leányvállalatát, a Clean Energies Sepsiszentgyörgyön megalapította, és azt gondoltuk, hogy ha már ilyen közel kerültünk hozzájuk, akkor szeretnénk egy kicsit jobban támogatni az egész otthont, és mert napelemekkel foglalkozunk, ezért adta magát, hogy az energia fogyasztásuknak a költségét egy kicsit mérsékeljük, ezért egy napelemes rendszert ajánlottunk fel nekik. A rendszer elemei a magyarországi Tiszta Energia Kft. Sepsiszentgyörgyi leányvállalatától, a Clean Energies-től származnak. A tulajdonképpeni szerelési, telepítési munkálatokat a Gyergyó-Csomafalvi Green Soul System vállalta magára. A Kályoni János Gyermekotthon 4 épületrészben működik, ahol 19 gyereket nevelnek. A cégek felajánlása, a napelemrendszer kiépítése nagy segítség az intézmény számára. Épp jókor, jó helyre érkezett az adomány. Csaba testvérnek is pont felhívtam, hogy Csaba testvér, anyaajándékot kaptam ma, hogy nem tudom elmondani. Tehát úgy éreztem, hogy el kell mondjam valakinek, hogy mennyire szeret a Jóisten bennünket. Tehát a sok nehézség ellenére is nagyon-nagyon szeret. Én azt gondolom, hogy ennek Jóistennek biztos szándéka van az otthonnal, és azt szeretné, hogy ez még működjön és éljen, mert nagyon sok jó embert küldött. Az otthon éves energiafogyasztása nagyjából 24 000 kWh. A jövőben ennek legalább a felét ki fogja váltani a most felépített 12 kW-os rendszer.